Sok szeretettel köszöntöm a kedves nézőket és mai vendégem dr. Déri Jánost. Köszönöm szépen, hogy elfogadtad a felkérésünket, és itt lehetünk nálad, és beszélgethetek veled, hiszen Hortobágy meghatározó egyénisége vagy, és a komplexum, amelyet üzemeltetsz, már szinte Hortobágy egyik szimbólumává vált. Köszönöm szépen. Örülök neki, hogy végül is ez a dolog kinőtte magát olyan szintekre, amiket mondasz, mert nem ez volt vele a cél, nem ez volt a cél. A cél az inkább az, hogy gyújtsuk a madarakat, és ennek adjunk egy olyan nyilvánosságot, ami turisztikai célpont is egyben, ami a megelőzést szolgálja. Tehát azt jelenti, hogy aki ide jön, az döbbenjen rá arra, hogy mit okozunk mi emberek a madaraknak és a természetnek, és hogyan lehet ezeket a dolgokat jóvá tenni, és még inkább megelőzni. János, mikor és hogyan kerültél Hortobágyra? 84-ben, friss diplomás állatorvosként, pesti származásom lévén, akkor úgy délték meg az itteniek, hogy nem eszek meg itt sok sót, de hát most már megettem azt a pár kilót, amit arra szánnak, hogy az embert itteninek tartsák. És állatorvosként jöttél dolgozni, és aztán, hogy megálmodtad ezt a komplexumot, kinőtte magát, vagy hogyan jött benned ez az érzés, hiszen nem mindennapi dolog, hogy aki gyógyít, az egyben menedzsel egy dolgot, és szemléletet próbál váltani, és... Nem azért jöttem ide, hogy ezt megvalósítsam, tehát gondolatomban se volt. Még csak nem is madaras akartam lenni, hanem lovas. Sose lettem lovas. Lóháton járó állatorvos voltam 4 évig. Szolgálati lovam volt, meg fogatunk. De a madarak miatt jöttem eredetileg ide, hiszen itt Európának az egyik olyan madárgyülekező helyén vagyunk, amely egyedülálló, tehát ez csak a Duna-delta meg a Rhône-delta fogható. Tehát világszinten ez az egyik legjobb madaras hely, és én meg van, aki a kutyát szereti, van, aki a macskát szereti, van, aki a madarat szereti, én mindegyiket szeretem. Tehát azért lettem állatorvos, mert segítenek ők az állatokon. Az egy más dolog, hogy a lovak is tetszettek, és annak innen egy lovas állatorvosi állást ajánlottak itt föl, csak amire ide jöttem, addig nem ezt betöltötték, és akkor lettem Hereford húsmarhás Szászteken, a Hortobágyi Állami Gazdaságnak a Szászteki kerületének voltam az üzemi állatorvosa. Aztán utána közbe hozták a madarakat. Szarvas Bandi barátom és akkori szaksegédem, akkor a Simpson motorjával a pusztából ide a Katonai Mikál dójába betett egy egerészszövet, ami elég bátor vállalkozás, törve volt a szárnya. Téli időben utána egy égen csúszkába behozta, beültette a Szászteki irodának az egyik karosszékének a támlájára. Az várt engem ott, akkor valahogyan meggyógyítottam, és akkor utána elengedtük. Aztán így alakult ez szépen lassan, hogy hozták a madarakat. Közben én meg úgy lettem baromfis, nem madaras, tehát libás elsősorban, hogy a feleségem akkor elment Gyesre, akkor született a Balázs fiam, aztán később az András fiam, és akkor én az ő törzslib állományát is helyettesítő állatorvosként átvettem. Aztán utána valahogy ez lett a húzó ágazat itt az állami gazdaságnak, amiből aztán később ugye a libás dolgok kinőttek, aminek aztán sokak számára rossz vége is lett, de egy darabig az sokaknak jó volt. És akkor ugye akkor a Szilágyi doktor, mint főállatorvos, akkor feljebb lépett igazgatóhelyettesi főállattenyésztői pozícióba, és akkor valaki kellett osztályvezető állatorvosnak, hát én voltam akkor ő szerinte az erre alkalmasabb. És így került hozzám, akkor majdnem csak is kizárólag baromfival, főleg libával, de azért volt még gyöngyös, volt kacsa, aztán később lett még ez az, amikor már a privatizáció után már Luderti meg Hajdúbét volt, akkor is ez a dolog itt megmaradt nekem valahogy, tehát én ottan szaktanácsadó, megellátó állatorvos, gyógyszerforgalmazóként a Pusztadoktor Kft-vel ebbe később is részt vettünk, és a madármentés közben úgy volt, de nem volt fő tevékenységi kör. Egészen odáig, hogy 91-ben még a Nemzeti Park meghívott egy
újonnan létesülő, és hát Magyarországon akkor az első, és európai mintára egy ilyen madármentő, ragadozó madár rehabilitációs állomásnak hívták, Góréson, ma is működik. Ennek az utódja vagy ugyanaz, csak igazából a mi mintánkra egy kicsit továbbfejlesztve. Egy olyan állomás, amit azért tettek oda a világ végére, 25 kilométerre Hortobágytól, öbből 5 kilométer föld jutottan a Füred-Kócsi leágazástól, a Kaparócsárdánál kell lemenni jobbra, és akkor ott annak idején Trabant volt a terepjáró, tehát azt 4 Trabantot tettem tönkre, de szó szerint, úgyhogy ott is maradt, onnan lehetett eladni roncsnak, tehát voltak kalandok, tehát oda kimenni az egy kihívás volt, egy expedíciót kellett szervezni télvíz idején, tehát amikor ilyen derékig érő traktornyavokba kellett azokat megközelve ott egyensúlyozni, hogy beleesünk-e a latyakba, vagy beszakadunk-e a jégen, hát ez többször előfordult. Tehát ott ment ez a dolog egy darabig, 20-30 madárról volt szó, még éves szinten sem volt sokkal több, aztán később, amikor már ilyen 100-200 madár lett, az intenzív osztályát ide beköltöztettük, akkor már itt laktam Hortobágyon. Kezdetben 100 telken laktam, ott a szolgálati lakásban, aztán itt kaptuk meg a szolgálati lakást, amit aztán meg is vettem, és ide beköltöztettük azokat a madarakat, amelyeket nehéz volt, akkor nem volt mobiltelefon, tehát vezetékes volt, tehát hazaértem, nagy keservesen szóltak, hogy nincs jól a madár, mehetek vissza, úgyhogy ez így jobb volt itt, és akkor megkérdeztük, ez már 98-at írunk, 99 körül, az Aradi Csabát, hogy ugye ezek pénzbe kerültek, amikor már 100-200 madárnak csak a kötszere került havonta 100 000 forintba, nem pedig az a 6 000 forint, amit azért ők fizettek, hogy hogyan lehet ebből ezt jobban finanszíroztatni, és javasolt, hogy hozzunk létre egy alapítványt, és majd akkor a minisztérium majd pályázatok útján tud támogatni. Ez így is lett, létrehoztuk 99-ben a Madárkórház Alapítványt, és itt az épület sorot közül, akkor a lakásom melletti épületet megvettük erre a célra, ki is alakítottuk, engedélyeztettük a hatósággal, tehát az állatorvosi kamara és a megyei főállatorvosnak az engedélye kellett akkor hozzá. Most is így van egyébként, és még engedélyezett laborunk, tehát mindenféle olyan felszerelés, eszköztár és fekvőbeteg ellátásához szükséges voliásor is megvolt már akkor, ami egy madárkórházként elfogadható volt abban az időben. És akkor jött a 2000-es év. Akkor mondhatni, hogy az volt a fordulópont az életedben, amikor specializálódtál a madarakra, és ez irányban indult el a... Mondhatni, igen. Tehát én mai napig hatóságállatorvos vagyok. Tehát én igazából ugyanazt csinálom, amiért idejöttem. Csak közben a cikktáblát is cserélték a fejünk fölött. Most mondhatom azt, hogy az utóbbi évben már többször is máshogy hívják azt a hatóságot, ahova én tartozom. De végülis ugyanazt csinálom. Nyilván szétválasztották egy idő után a szolgáltató állatorvost a hatósági funkciótól. Én akkor a hatóságinál maradtam, kevesebb pénzből, de végülis ezt a fajta tevékenységet, amit akkor már én választás elé állítottak, hogy mit akarok, most madárkórházat akarok, és maradok hatósági, de úgy, hogy akkor az összes egyéb libás, jelentős magángyakorlatot azt valaki csinálja, valaki más, vagy pedig akkor legyek hatóság is, és akkor azt csinálok, amit akarok. Na most itt igazából, mivel emellett akkor már is, ez 2000-es évek eleje volt, akkor már időhiányában, tehát meg az embernek van egy teljesítménye, hogy mennyit tud. Én azért sokat tudok, tehát sokat bírok még most is. Mondhatni azt, hogy nem is fáradok el. Tehát, hogyha most éjjel 3-ig műtünk rendszeresen, mint a fáradhatatlan új kolléganőm ezt teszi, és ő még ugye 24 éves, és ő bírja. Én is bírom, mert ez a hobbim, ezt szeretem. Tehát, aki a szabad idejében is azt csinálja, ami a munkája, az mondhatom azt, hogy az a boldog ember, mert akkor a munkája se fárasztja el. Most mondhatom azt, hogy munkaidőben és szabadidős tevékenységet végzek. Nekem ez a madárkórházas tevékenység az, amiben én megtalálom azt az állatorvosi hivatásnak azt az örömét,
ami miatt az ember annak idején ezt választotta. Akkor itt vannak határok, vagy nincsenek határok? Tehát a magánidő egybefolyik a munkaidővel, de ami nem is baj, hiszen neked ez egy hitvallásod. Pontosan. Igen. Tehát mondom, hogy emellett még, hogyha az ember ezt jól akarja csinálni, akkor ez most nem azt mondom, hogy napi 24 órában itt kell lenni, de ezen jár az össze az embernek még álmában is. Tehát nem fér bele az, hogy én most elmenjek valahova állatot gyógyítani és pénzt keresni vele. Tehát akkor már keressük meg ezzel azt a rávaló civil forrásokat. Ugye ez az 1% adományok, természetbeni, mit tudom én, gyógyszertakarmányt, élő munkát adnak emberek, így segítenek. Tehát most is egy egész csapat önkéntesünk van, aki jelenleg dolgozik, de munkatársak is kellenek, akinek rendes munkabért fizetünk, és azt még meg kell keresni valamit. Tehát ennek is van valamilyen fajta ilyen jellegű bevételt igénylő tevékenysége. De igazából én azt szeretem, hogyha munkatársak is és az önkéntesek is ezt ugyanúgy olyan indítatásból teszik, mint ahogy magam is. Tehát azért, hogy segítsünk és örömet lejjük abban, amit csinálunk. Ja, nagyon szereted a madarakat, te a természet madarai gyógyítod, tehát nagyon elhivatott vagy, hiszen mind úgy csináltad, vagy csinálod, hogy nem tudtad, hogy ennek mi lesz esetleg a biztos háttere, és azért állatorvos mellett, és amellett, hogy gyógyítasz, és nem keveset, mert ugye hajnalokig dolgoztok, nagyon sok madarat hoznak be, még a menedzsment részét is próbálod intézni, és a másik oldaláról közelíted meg, hogy dolgozol és legyen, nem az, hogy van és akkor dolgozol. Hogy lehet ezt jól menedzselni? Hát, hogy jól vagy rosszul, meg lehet-e egyáltalán, az élet rákényszeríthet, hogy ezt is tudjam. Létezik madárgyógyászat, és van egy kórház, most már több is van az országban. Ezt az emberekkel el kellett, hogy fogadtassuk. Tehát amikor én ezt elkezdtem, akkor nem hogy kiröhögtek, hanem felháborodtak, hogy mit megpróbálunk beavatkozni a természet rendjébe. Tehát azt a természetes szelekciót, ami az evolúciót mozgatja, azt mi ott megpróbáljuk megfordítani. Hogy azt a madarat meggyújtjuk, aminek nincs helye, mert nem tud érvényesülni, akkor pusztuljon. Tehát igazából mi annak én az egyetemen ilyet nem is oktattak, nem is tanultunk. Később aztán most már oktatják. Van közöm hozzá nekem is, hiszen az a dr. Beregi Attila, akivel ezt elkezdtük annak idején, és ez a 2000 évesvel, 2000-től korábbi évek, tehát 91-ben indult az is. Ő később aztán létrehozott egy egzotikus osztályt az egyetemen, az Általános Egyetemen, most már abból tanszék is van, és kötelező egyfél éves tantárgy is a hallgatók számára, de most már van olyan szakállatorvosi képzés is, amin magam is részt vettem, meg most is részt veszek, akár akkor voltam hallgató, meg előadó is ugyanúgy, mint most is. Oktatóközpontunk is van, itt szembe ugye a volt polgárház, ami gyakorlatilag állandóan tele van táborozókkal, hallgatókkal, és oktatás folyik, kinek a maga szintjén, de amikor az Emirátusból itt voltak állatorvos hallgatók, és már harmad éve rendszeresen ezt a képzést nekik itt tartjuk angol nyelven, akkor ők vannak itt, tehát egyetemi szintű oktatástól az óvodásoknak a szemletformálásáig itt minden előfordul, és ez egy fontos dolog. Na most ennek a menedzselése nyilván nem úgy születik az ember, hogy ezt tudja. Tehát voltunk rossz helyzetben. Tehát amikor volt egy olyan szemléletváltás az ország vezetése részéről 2002-ben, hogy most ezt nem kell még annyira se támogatni, mint korábban. De a kezdeti állami pályázati támogatások úgy beindultak, és visszautalok arra, hogy jeleztem, hogy a 2000-es év volt egy ilyen fordulópont, amikor a ticai cián szennyezés miatt mi akkor az újságok címlapjára kerültünk világszerte. Tehát a Der Spiegeltől a National Geographicig. A hazai összes sajtó, de a japán TV is itt volt, és a kanadai is. Arról szólt, ugye, hogy a Tiszából ugye még emlékeznek az idősebbek arra, hogy mi volt akkor. Lement az árhullám, és minden kipusztult, és néhány sas is elpusztult.
és egy élő sast akkor sikerült megmenteni. Azt később el is engedtük. És akkor ez minden ezzel kapcsolatos híradásban szerepelt, hogy nálunk van egy, és azt így fogja a feleségem, én megtömöm a szájába gyógyszeres kaját. És akkor volt egy olyan, hogy ugye ez belekerült a híradásokba, és az, akik Hortobágyon jöttek később látogatók, turisták, akkor látni akarták, hogy ezt a sast. Na most a sas akkor még a fürdőkád szélén ült, a fürdőszobába, és se a sasnak nem volt jó, hogy emberek, mert ez egy vadállat, ugye, azért ült a fürdőszobában, hogy csak akkor piszkáltuk, amikor kellett. Tehát ennek nem örült. De látni akarták. De annak mégképp nem örült volna, hogyha sok ember látja. Elég volt neki az, hogy jó párszor ottan a vakuk villogásában Pavlov reflex alakult már szinte kínál, hogy az etetés akkor volt, amikor fotózták. Na most, hogy ezt az emberek látni akarták, hogy mutassuk be úgy ezt a tevékenységet, konkrétan ezt a madarat, hogy se a madárnak ne legyen zavaró, azon kívül meg az emberek el is férjenek valahol, mert azért a fürdőszobában nem lehetett őket beengedni csoportosan. Akkor már felmerült az, hogy itt a hátul mögött levő épület, tehát ez akkori gazdasági garázs volt, romos épület volt, tehát beszakadó mennyezettel és düledező falakkal, hogy egyébként tehát itt a kitelepítettek laktak valaha. Én ezt nem is tudtam. Az egész telepes dolgot nem tudtam, mert erről nem beszéltek a helybeliek. És ugye azért nem beszéltek, mert úgy tudták, hogy ezek köztörvényes bűnözők voltak. Ugye a Terongyos élet udvaros Dorottyával az a film, ugye ezt a dolgot dolgozza föl valamilyen szinten. Ezt én később, tehát gyakorlatilag 84-ben ide kerülve, 2002-ben, amikor ennek a Ciános történetnek a hatására ezt az épületet megvásárolva és felújítva valamilyen szinten berendeztünk egy ilyen kiállítást, akkor tudtam meg, hogy jöttek ide olyanok, akik valamikor nem a kiállítást akarták megnézni, őket nem a Ciánosas érdekelte, hanem az, hogy na, ők itt voltak valamikor, fejtől láptól aludtak négyen egy emeletes ágyba, és akkor mesélték ezeket a dolgokat. Egy emléktábla emlékszik rájuk, és a Hortobágyi templom, ahol egy emlékfal is, ugye, azt a 10 Hortobágyi tábortnak a még meglévő, tehát azokat a neveket, akikre emlékeztek még, mert írásosan a kevés maradt fönn, tehát a 10 000-ből mintegy 6 000 név került fel oda az emlékfalra. Tehát van egy ilyen előzménye is annak, ami a tekenységünknek, és jól esően vették tudomásul azok a kitelepítetteknek, még a mai élő képviselők, akik itt eljöttek, hogy ez a kórház a szenvedés helye, most egy olyan hely lett, ahonnan madarak kerülnek vissza a természetbe. És igazából ebben az időszakban, mondom, ez a 2002-es év egy fordulópont volt, mert azok a támogatások, amire számítottunk el, fogytak, és gyakorlatilag el voltunk anyagilag úgy lehetetlenedve, hogy azt a pár százezer forintos rezsiköltséget se tudtuk. Akkor még pár százezer volt, most már több millió a rezsiköltségünk, de ha mondta, akkor még ezt se tudtuk fizetni. Tehát ilyen 50 000 forintokon múltak dolgok, és akkor felmerült az a hír, hogy hát mi van, hogyha bezárunk, akkor mi lesz? Akkor az itt levő madarak, már volt vagy 200-300 madár, hogy akkor azokat, hogyha elviszik valahol, biztos elaltatják. Mi elmaltatjuk el, de valahol, tehát nem fognak ezekkel foglalkozni a félszárnyú, még féllábú hölgyekkel. És akkor ezt a tévé így felkapta, hogy húha, bezár a madárka, az el kell altatni az állatokat. Én sosem mondtam, csak úgy ez úgy felmerült, és akkor elkezdtek támogatni, és akkor valaki, egy cég, egy alapítvány egyébként, Vajda Mártának hívják konkrétan azt a szemét, aki akkor még a Civilkomp alapítványnak volt az aktivistája, és meghívott egy képzésre. Tehát arra a kérdésre válaszol, hogy hogyan tudom én ezt menedzselni, úgyhogy erre megtanítottak egy hét gyors talpalón mindenféle egyéb olyan dolgokra, hogy nem csak engem, összehívták ilyen az alapítványoknak azokat a vezetőit, vagy erre kijelölt személyeit, akiket megtanítottak valamilyen szinten arra a szintű kommunikációra, ami akkor 2002-2004 között úgy
úgy működött eredményesen. Most már teljesen más a helyzet, tehát azokhoz a dolgokhoz, ami inkább most már az internet világa, azokhoz már ugye az általános iskola alsó tagozatos, ahol jobban értenek, mint én, de hát most már itt vannak nekem a nagyfiaim, meg a munkatársak, akik ezt a dolgot folytatják. És hogyan néz ki egy állatorvos napja, aki rengeteget dolgozik, már az ország több pontjáról hoznak ide hozzád állatokat nap 24 órájában, és azon a helyen élsz, ahol éppen gyógyítod a madarakat? Nem csak hozzák, én is hozok, tehát most Pestről jövőve két fecskét hoztam, most csak két fecskét hoztam, máskor egy telekocsi van 15 madárral a kartondobozokba, tehát országos a tevékenységünk. Több mentőállomásunk van, nem csak itt Hortobányon, tehát igazából ezt, itt most már az a 2-300 madár, amiről beszéltem, az már 2-3000 madár éves szinten. Egyszerre van itt 2-300, vagy alkalmanként 400 madár is. Tehát ide már több nem fér, és ugye a munka megosztás az egy egyszerűbb dolog, mint hogy ide halmozzuk még több dolgozó, még több épület, még több terület. Tehát már túl nagyok lennénk, tehát ilyen egyszerre 20-30 madárral megbirkózni tudó telephelyekre van inkább szükség, és ilyenek az országban van Szentesen, van Nyíregyházán 2, Sziget-Szent Miklóson 1, Kőbányán 1, Szekszárdon, és hát alakulóban van ott a Dunántúlon, még ottan Tapolca és Somlóhegy körül is van érdeklődés erre, és hát több helyen még. Nem beszélve arról a 300 önkéntesünkről, hogy több mint 300 vizsgázott, tehát oktatásra résztett, levizsgázott és szerződést aláírt önkéntesünkről, akik tudják is, hogy mit kell csinálni madárra, és ők segítenek, tehát hozzák is, küldik is, meg erről a saját közvetlen 100 km-es környezetünkből munkatársaink is behozzák a madarakat. Tehát ezt én csak úgy jártam be, keltem be, amerre járok, úgy is hozok, de a napom úgy kezdődik, hogy nem kelek korán, mert későn fekszem. Hiába kelnék itt 6-kor, 7 órakor itt takarítás van, csak feltartom a dolgozóimat, hogyha én madarat akarok még tőlük itten kezelgetni, meg ebbe részt venni. Ők körülnéznek reggel korán, mi a helyzet, hogyha van helyzet, akkor szólnak, akkor persze kimegyek, de egyébként én 9 órakor, amikor itt már minden rendben van, akkor tartok egy vizitet. Akkor megnézek minden egyes madarat. Nem csak azt nézem meg, hogy van-e neki innivalója, meg hogy egyébként rendben van-e, hanem az egészségállapotát igyekszem, ugyanúgy, mint egy kórházi vizit során. És itt a madárparkon belül ezek az állandó bent lévő, illetve frissen érkezett betegek, és mindig jön néhány dobozba madár egész nap. Többnyire délutánra ér ide az ország másik részéből, vagy akár innen is a közvetlen környékről is, hiszen az emberek is elmennek munkába, amikor hazaérnek munkában, akkor veszik észre, majd hétvégén. A hétvége az mindig csúcs szezon nálunk, télen is most már, de meg a sátoros ünnepek, amikor az emberek hazamennek, otthon vannak, akkor észreveszi azt, ami már egy hete ott van, csak eddig nem jutott odáig, hogy kint menjen a kert végébe, és észrevegy ott azt az egy madarat, vagy kimegy kirándulni. Tehát mindig hétvégén van a csúcs, és akkor ilyenkor nem csak látogatói csúcs van, hanem páciensekből is a legtöbb van, és akkor reggeltől estig sokszor, most ebben az időszakban rendszeresen, minden áldott nap éjjel 2-3-ig műtét. Tehát igazából emellett ebben az időszakban, és ez az időszak az a június, július és augusztusnak a 20-áig terjedő időszaka, mert utána, mintha elvágták volna, tehát a gólyák elmennek, több madár nincs kész, mehetek én is nyaralni. De addig viszont úgy májusban indul el nulláról 100%-ra. Télen is van azért, de ugye ez az a szezon, amikor azt mondja az ember, hogy menedzselésre, kommunikációra nincs idő. Hogyha kell, akkor persze szakítunk rá időt, de nincs idő még a telefont felveszem, állandóan be van kapcsolva, az kihangosítva vagy headsettel akár műtét közben is tudom kezelni a dolgokat, de arra, hogy én most e-maileken olvassak, Facebookon válaszolgassak, kommentetekre, mert én most nem kommentelek, mert nem írkálunk, de hogyha most valaki nekem szegedi a kérdést, hogy és akkor a hortobágyiak mit szólnak hozzá? Hát semmit, mert hortobágyi dolgoznak, nem szólnak, hanem idehozzák, akkor megcsináljuk.
hogyha nagy nehezen, valami olyan van, hogy rákényszerítenek a vallás, akkor megcsinálni, de az, hogy a mi ilyen táj, tehát a nyár közepén levő kommunikációnkból nem derül ki, hogy mi dolgozunk, az azért van, mert dolgozunk. És amikor gyógyítod a madarakat, megengeded ugye, hogy a látogatók is lássák. Igen, ez része a szemléletformálásnak. Tehát, hogyha az ember saját szemében látja, az más, mint hogyha videón látja. Vagy könyvet olvasol, vagy hallja, vagy az is felmerült, hogy amikor ezt terveztük, hogy ezt bemutatjuk. Tehát nagyon sok harcot kellett vinni azért, hogy ennek az építési engedélye meglegyen. Aztán, amikor megvolt, hogy fel is építettük, akkor a használatba vételi engedélye is mindent meg fellebezett, akkor az, hogy ezt bemutassuk, annak óriási, tehát megrázó hatása van azok számára, akik úgy gondolom, hogy bejönnek a játszótér miatt, mert az 33-as útról senki nem néz északra, csak délra. Szemet ez a nyíltabb rész vonza, és itt van a játszótér, és akik játszanak. És bejönnek játszani, a másik oldalon is van a játszótér, az ingyenes, ez fizetős. Nem a játszótér a fizetős, az egész, hogy valamiből el tudjuk tartani ezt az intézményt. Bejön ide egy gyerek játszani, behozza a szüleit, mert ugye mi nem vigyázunk a gyerekre, vigyázzanak a saját szüleire, és akkor kifizeti a belépőjét, és akkor megnézi, hogy nem azért fizetett, hanem az egészért, és akkor bejön egy átlagos utazó, egy turista, egy kiránduló, és akkor látja ezeket, átalakul benne valami, és kimegy egy természetvédő. És ez többnyire így van. És ezek közül látják, hogy itt vannak gyerekek, itt lehet a madaraknak a szájába adni, meg simogatni, meg ezt a pihe-puha kis kuvikot ottan kézbe venni. Tehát ezek belenéz a szemébe annak az egerészvénynek, annak a fecskének. Nem fogja lelőni légpuskával. Nem is fogja megmérgezni. Amikor elmondjuk neki, hogy hogyan ne üss el azt a madarat, a kiállításunk az erről szól, hogy a fő problémák a áramütés, a baleseti sérülések, a mérgezések, a lelövések, különböző emberi objektumoknak, a vezetéknek repülés, ablaknak repülés. Tehát hogyan vezessen, hogy ne üss el az állatot. Ha már elütötte, akkor akármilyen rossz állapotban van, és tegye össze is, és hozza be, mert meg tudjuk csinálni. Itt megnézheti, hogy miből mit tudunk megoldani. Nem mindig sikerül. Nem mindig sikerül, de hatása van annak, főleg, hogy megnézi. Ezt nyilván kommunikáljuk is, de mondom, aki a saját szemével látja, teljesen más. Az egy irányba átlátott üvegeken keresztül nem csak a munkánkat, az operációt, a kezeléseket, hanem a betegeknek a viselkedését is. Kirakat üveg méretű, ugye egy irányba átlátható hangszigetelt üvegfalonkon keresztül figyelhetők meg a lábadozó betegek. Meg szokták kérdezni, hogy most ezekben vannak nyugtatózva, hogy hogyan szép nyugodtan ülnek? Nem, csak nem látnak és nem hallanak, és egyébként minket, mert hogyha egy állatkerti rácsos dolog, vagy oda jön, akkor táplálékért, foglalkozásért könyörögni, vagy pedig bebújik a sorokba és ott remeg, vagy pedig föl alá járkál, mint egy idegbeteg, és ebbe tudja le a kilométer hiányát. Tehát így ez egy ő számukra egy jobb körülmény, de azért csak egy fogság, tehát négy fal között, tehát nekik ez azért valami fajta stressz, amit oldat csoportos tartás, többen vannak egy helyen. Látja az egyik a másikat, inkább a másikkal foglalkozik, van egy ilyen szociális rangsor, amit ottan igyekeznek ottan saját igényeknek beállítani, van versengés a táplálékért, minél magasabban üljön, ez elfoglalja őket, és nem foglalkoznak azzal, hogy itt most igazából ők rabságban vannak. Tehát a magánzárka az embernél is egy büntetés, itt a madaraknál is. Van, aki ezt így választja ki, mert elüldöz mindent, meg megeszi a másikat, nem is rakunk olyanokat egybe, amelyek agresszívabbak, de egy kötelező egészséges agresszivitás az kell, hogy maradjon belőle. Tehát az a küzdőképesség fenntartása, így mondják a biológiai posztulátumok, az állat jólét szempontjából a szaporodó képesség és a küzdőképesség megtartása ilyen zártéri körmények között, hogy ezek megvannak, pedig ezek megvannak, persze szaporodnak, tojásokat tojnak. Tehát a mögött vannak a vörös vércsék, amelyeket az itteni féllábú, félszányú, tartósan sérült, deszaporodásra alkalmas szülők utódjaiként nevelünk, tartunk, felkészültük a szabad életre és elengedünk. Tehát vannak ilyen tapasztalataik, és ezeket bemutatjuk, és meglátja, és tudja, átérzi, és akkor ezt nagyon sokan segítik, de biztos, hogy ezeket a madarakat egy később olyan ember, akinek ez elengedésében is részt vett. Erről a dombról szoktuk elengedni.
A szegény madárnak ez egy ijesztő történet, hogy sok ember között van, de nem baj, hogy utoljára megijesztjük, hiszen az egész arról szól, hogy ne szeridítsük meg, nincs neve. Csak száma van, mint egy elítéltnek. Tehát nem alakítunk vele ki valami fajta bizalmas viszonyt, könnyebb is így elengedni, meg a madárnak sem sincs olyan érzés, hogy vissza kéne jönni, meg a vállamra szállni, meg megköszönni, hanem elengedjük, aztán megy addig, amíg ki nem repül a világból a horizonton. Tehát az, aki ezt elengedést, ezt vadásznapokon, vadász frissen vizsgázott, esküdtett vadászok avatásánál, az újonc vadászok is engedik el prominens vendégek között, vagy mellett ezeket a madarakat. Most az, amelyik egyébként lehet, hogy lelőtte volna, ezután nem fogja lelőni azt a madarat, nekem is bízunk benne. És az, hogy az idősebb vadászok ezeket a dolgokat megkönnyezik, szó szerint, ők vallották be. Tehát ez rájuk is olyan hatást gyakorol, az egész tevékenység végkövetés, ebbe való részvétel, hogy változik az ember. Hát köszönöm szépen a beszélgetést, hogy közelebbről is megismerhettük azt a puszta doktort, aki itt ezen a szimbolikus helyen, ahol beszélgethettünk, nagyon sok madarat enged el a gyógyulás után az útjukra. Köszönöm szépen a beszélgetést. Én is köszönöm szépen. Köszönöm szépen a figyelmet, viszontlátásra. A műsorvezetőt a Virginia öltöztette.